Január 22-én van, Kölcsey akkor fejezte be a himnuszát, és ezt a jeles napot emelték annak idején a Magyar Kultúra napjához. És most pedig a zeneiskolának egy kis hangvazó virágszálát hallgassátok meg. Gyere énekes, jó?
Életét innen kiváltam, hárvány
szeretett a himnusz egyről írva egy vers. A Rózsai Gyűlét ezt az unoka öcsének, Kálmánnak írta és ajánlotta. Intelmeket, tanácsokat fogalmaz meg, neki nem lévő gyermeke, minden igyekezetével azt szerette volna, ha az unoka öccse magyar lesz, igazán hazafi, és olyan értékeket fog továbbvinni, amiket ő mindig is hallott. És ebből a kis részletből az derül ki, hogy milyen tanácsokat ad neki az olvasással kapcsolatban. A bölcsesség legnagyobb mestere az élet. Azonban gyakran felkeresd a régen eltűntakat is. Tanulások, vizsgálatok, tapasztalások által gyűjtött kincseiket maradék számára könyveikbe tették. De jusson eszedbe, a könyvek száma végetlen, a te éveid pedig végesek. S óráidat, s napjaidat oly sok egyéb foglalatosság kívánja magának. Mint az üres beszédű társalkodót, úgy kerüld a tartalmatlan könyvet. Sőt, ne könnyen védj kezedbe oly művet, mely a zseni lángjegyét homlokán nem borja. A nagyíró művét pedig mély figyelemmel tanulj keresztül. Így az olvasásnak szentelt órák nem lesznek elveszve, mint azoknál, kik választás és cél nélkül ezer meg ezer köteteket forgatnak keresztül, vagy hogy emlékezetöket terheljék, vagy jegyzőkönyveiket becs nélküli apróságokkal megtömjék, vagy unalmas pillanataikat megöldököljék. Az élet csak úgy éri célját, ha tetteknek szentelik. Célt és véget nem tudó olvasás rest életnek vagy következménye, vagy szerzője. Nyavaja az, mely a való élet gyökerét elrágja, s melyből kigyógyulni éppen úgy nehéz, mint a játék szenvedelemből, s mely a lelket éppen úgy elzsibbasztja, s minden munkára és hatásra alkalmatlanná tesz. József Attila, tudod, hogy nincs bocsánat. Tudod, hogy nincs bocsánat, hiába hát a bánat. Légy, ami lennél, férfi, a fű kidő utánat. A bűn az nem lesz könnyebb, hiába hull a könnyed. Hogy bizonyságban erre legalább azt köszönjed. Ne vádolj, ne fogadkozz, ne légy komisz magadhoz. Ne hódolj, ne hódíts, ne csatlakozz a hadhoz. Maradj fölöslegesnek, a titkokat ne lesd meg. Ezt az emberiséget, hisz ember vagy, ne vesd meg. Emlékezz, hogy hörögtél, hiába könyörögtél, hamis tanúvá lettél, saját igaz pörödnél. Atyát hívtál elesten, embert, ha nincsen Isten. Romlott körkökre lertél pszichoanalízisben. Hittél a könnyű szóknak, fizetett pártfogóknak, s lásd, soha, soha senki nem mondta, te jó vagy. Megcsaltak, úgy szerettek. Csaltál, s így nem szerethetsz. Most hát a töltött fegyvert szorítsd üres szívedhez, vagy vessel minden elvet, még remény hű szerelmet, hisz mintha kutya lennél abban, hinnél abban, ki bízna benned. A tölgye fala. Arany János verse. A tölgye alatt szeretek pihenni, hova el nem hat városgaja, semmi. Zöld lombok közelén átfelve az égból, s a rét mezein vedül harany és fényfolt. A tölgyek alatt oly otthonos itten, éveim leakadt. Ime, gyermek lettem, mint mikor a tölgy sularát megmásztam, kos legegyét költ, s vígan madaráztam. A tölgyek alatt több egykori társal, madárfiamat ütezik egy nyársal.
tűz habogott, vizeg a kis bogorács, és ha beakonyodott, az a már egy ugrás. A tölgyek alatt örömet valok én, bár a madarat hagytam már békén, gyermeki önző korom ifjú ábránt, veszi ötönző szárnyára a stovábrán. De völgyek alatt valamelyre jártam, szülő otthonomat csak ott találtam. És hogy derengve tuján, ha is nem vál vidul a völd, volt már Kánaán, s nem lett honom a föld. A tölgyek alatt most is elülök, művkép csalogat, Ábrámra merüljek. Hajókerekeket zubognak hallom, hajrá gyerekek, a vízim való. A völgyek alatt immeglek az alkon, hűvösebb lett a kuvarat, zörög át parkon, felhők szemeredben, haza sietek. Jobb ott, melegebben, ki vén és beteg. A völgyek alatt várjon lenyugodni, a csontjaimat meg kellett adni. De akárhova vár a pihenő helyem rám, egyszerűen hát, tör legyen a fejfám. Arany János, epilóg. Az életet már megjártam, többnyire csak gyalog jártam, gyalog bizon, legfőlebb, ha omnibuszon. Láttam sok kevél fogatot, fényes tengelyt, cifrabakot, s egy a lelkem, soha meg se irigyeltem. Nem törődtem bennülővel, hegyke ural cifranővel, hogy áll orra, az útszélű paktatóra. Ha egy úri lócsiszárral találkoztam, s bevett sárral, nem pöröltem, félreálltam, letöröltem. Hiszen az útfélén, itt-ott egy kis virág nekem nyitott, azt leszedve meg volt szívem minden kedve. Az életet ím megjártam, nem azt adott, amit vártam, néha többet, kérve-kelve kevesebbet. Ad a címet, bár nem kértem, s több a hírnév, mint az érdem, nagyra vágyva, bételt volna keblen vágya. Kik hiúnak is kevének, tudom, boldognak is vélnek, s boldogságot idény nélkül még kilátok. Bárha engem titkos métejfölt emész az örök kételj, s pályán bére égető, mint Nessus vére. Míg temérdek munka várt még, míg kevés, amit beválték félbe-szerbe, s hány reményem hagyott cserbe. Az életet már megjártam, mit szívem vágyba zártam, azt nem hozta, attól makacsul meghozta. Egy kis független nyugalmat, melyben a dal megfoganhat, kértem kérve, s ő halasztá évről évre. Csöndes fészket zöm, lomb árnyán, hová múzsám elvárnám, mely sajátom, benne én és kis családom. Munkás, vidám öregséget, holmit kezdtem, abban véget, ennyi volt csak, s hogy megint ültessek, volt csak. Most, ha adná is már, késő, egy nyugalom vár a végső, mert hogy szálljon, bár kalitja már kinyitva, rabmadár is szeget szárnyon. Kis kertemmel hármat fordult a kocsi, édesanyám, inkább atyám, hozza ki a sorozó levelemet, így kövesd, nem tudják a nevemet. Hozza ki a sorozó levelemet, így kövesd, nem tudják a nevemet. Vikkövesden nem tudják a nevemet, majd megtudják, hogyha katona leszek,
Az én nevem teljesen fürezed a, nem leszek én akármilyen katona. Az én nevem teljesen fürezed a, nem leszek én akármilyen katona. A nagy bécsi kaszárnyára rászállott a gólya. Vizet hozott a szájába, legrótább számára. Mondjatok legrótább, mert porosak vagytok. Az csak a jó Isten tudja, mikor szabadultok. Mondjatok legrótább, mert porosak vagytok. Az csak a jó Isten tudja, mikor szabadultok. Országúton mennek a katonák. Jaj, de szépen fújják a trombétát. Előre megy a hadnagy, aki vezet, gyere, babám, fogjál vele kezet. Nem fogok én a hadnagy úrral kezet. Inkább írok szerelmes levelet. Ha megírom, holnap elolvasom, holnap után el kell masíroznom. Ha megírom, holnap elolvasom, holnap után el kell masíroznom. Kimegyek a doberdói harctérre, föltekintek a csillagos nagy égre. Csillagos ég, merre van a magyar hazám, merre sihat engem az édesanyám. Édesanyám, hol fogok én meghalni? Hol fog az én piros vérem kifolyni? Doberdónak közepébe lesz a sírom, édesanyám, arra kérem, ne sírjon. Fölteszem a levelem a postára, rátalál az édesanyám házára. Olvasd, anyám, vérrel írott levelemet, Doberdónál hagyom az életemet. Olvasd, anyám, vérrel írott levelemet, Doberdónál hagyom az életemet. Ezt a csárdás kis kalapot édes anyám vette, melléje bokrétát a szerető anyja vette. Sír az édesanyám, a szeretőm engem gyászol, ellenséges ágyugójó választ el egymástól. Sír az édesanyám, a szeretőm engem gyászol, ellenséges ágyugójó választ el egymástól. Ellőtték a jó karomat, folyik piros vérem. Nincsen nékem, édesanyám, ki beössen nékem. Gyere, kis angyalom, körbe, a sebeimet gyógyítsd meg a bánatos szívemet. Gyere, kis angyalom, körbe, a sebeimet gyógyítsd meg a bánatos szívemet. Fiú, melyik kikötőbe megállt egy gőzhajó, közepében és sarkában nemzeti színzászó. Fújja a szél, fújja, vígan hazafelé fújja, szegény rongyos magyar bakák jönnek szabadságra.
fújja a szél, fújja, vígan hazafelé fújja, szegény rongyos magyar bakák jönnek szabadságra. Rózsa, rózsa, magyar rózsa, szól a régi bakanóta, mintha újra béke volna, aranynapfény sütne a viharatókra. Még remélem, hogy megérem, búza nő a csatatéren, újra fürdünk tejbe vajba, hogyha szület lesz a bajba. Még remélem, hogy megérem, búza nő a csatatéren, újra fürdünk tejbe vajba, hogyha szület lesz a bajba.